A Debreceni Egyetem gyermeknevelési és gyógypedagógiai kar hallgatói és óvodásai előadásával kezdődött a 9. különleges bánásmód nemzetközi interdisziplináris konferencia április 12-én. A nagyszabású esemény a hajdúböszörményi kar hagyományai közé tartozik. Sikerét és elismertségét mutatja az évről évre egyre nagyobb érdeklődés és a nemzetközi szintű elérés is. Ezúttal 18 szekcióban csak nem 100 tudományos előadás hangzott el. A nagyságrendje, a koncepció kinőtte magát abban az értelemben, hogy sokkal több előadót vonz, nem csak a közvetlen környezetből, hanem olyan rendkívül fontos és meghatározó szinterekről, mint a budapesti társkarok, egyetemek, szakértői, szakemberei, akik vállalták azt, hogy eljönnek és előadásukkal színesítik, gazdagítják ezt a programot. Itt a másik vetület a nemzetköziség. Ugye itt is egy folyamatos fejlődésnek lehetünk szemtanúi az elmúlt évek tükrében. Sajátos és újszerű értelmezések is palettára kerültek a konferencián. Az állatasszisztált pedagógia, az antropológiai megközelítés, vagy más társadalomtudományi megközelítések, például az antropológiai vagy a szociológiai szemléletmód jelentősége ugyancsak megkerülhetetlen, hiszen azok, akik speciális bánásmódban kell, hogy részesüljenek, vagy részesülnek, azok nem független entitások, abban az értelemben, hogy mind integráltak valamilyen társadalmi környezetben, csoportban, kulturális helyzetben, rendelkeznek egy családi környezeti háttérrel, ami adottságként kíséri őket. Tehát ezek értelmezése, illetve a különleges bánásmód esetében az ezeknek a megvilágítására irányuló törekvés, az ugyancsak egy fontos eszköz. A konferencia célja, hogy fórumot biztosítson a különleges bánásmódot igénylő gyermekekkel foglalkozó kutatóknak, elméleti és gyakorlati szakembereknek, tapasztalataik, valamint szakmai ismereteik megosztására.